Üdvözöljük élő és holt, valamint nem bináris nézőinket. Szeretnénk bemutatni Lüdvércet, az Amerikából nemrég importált házi lidércünket, akit egy diszkont áruház legalsó polcáról mentettünk ki. Kaliforniában éppen bejelentették az évszázad viharát, amit a helyiek apokalipszisként értelmeztek, és neki fogtak kirámolni a boltokat. Mi úgy döntöttünk, hogy az utolsó napunkat végre csak egymásnak szentelve töltjük, egy romantikus és költséges közös shoppingolással. My son, my love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. Így akadtunk a polc alján magányosan porosodó, senkinek sem kellő nevetségesen leárazott lidércünkre, akinek kétségbe esett kutya tekintete megindította a szívünket. Úgy gondoltuk, hogy apokalipszis esetén nem árt egy jó cselekedet, mert ugyebár sohasem lehet tudni, ezért beraktuk lidércet a bevásárlókocsiba, a 12 six-pack sör, 2 Johnny Walker és a 25 női ruha tetejére. Innentől elszakíthatatlan barátok lettünk. Amolyan édes hármas, mert amíg mi az ágyban tettünk-vettünk, ő az ágy fölött rögdösve, bíztató szavakat és technikai utasításokat rikoltozva vette ki részét a családi életből. Még a Bise is együtt jártunk, már a napsütés nem kedvelő entitásként napközben egy szatyorban lapult, és csak este merészkedett elő. Sok kacajt, meg vidám sikolyt váltott az emberekből. Hát így éltünk mi boldogan Amerikában, de egyszer elérkezett a hazautazás ideje, és Lüdvércet bepakoltuk egy bőrönd legaljára, sok-sok használt fehér nővel letakarva, hogy elvegye a reptéri ellenőrök kedvét a kotorászástól. Lüdvérc jelenleg Kelet-Európa népszokásaival ismerkedik, mint például az alkoholizmus. A jetlag miatt beilleszkedési problémái vannak, nappal aktív, éjjel alszik, de ezen majd együttes erővel, sok empátiával, valamint szakmai segítség igénybevételével remélhetőleg sikerült túllépni. Mert mindannyian ugyanabban a cipőben járunk. Nem vagy egyedül. Tartsatok velem! A Life TV új online talkshow-ja Várkonyi Andival szombaton és vasárnap este 10-kor. Már vannak biztató jelek, például összehamarkodott az akváriumunk lakóival, valamint semmire kellő trógerral, a kandúrral. Lidércünk szorgosan művelődik, éjszakában nyúlóan. Pszichológusának szakmai tanácsát követve egy új hobbit talált az alkoholizmusa mellé. Jelesül a bicikliszerelést, de egyelőre csak a szétszerelésben jeleskedik. Az összeszerelés különösebben nem érdekli, mivel nincsenek lábai, amivel a biciklit